Péter saját szerzeményeiből fog énekelni, gondolom ő bemutatja majd a dalokat, ahhoz se kell sokat hozzászólni. Örvendjük, hogy ennyien ide találtatok, és remélem, hogy egy jó hangulatú este lesz. Őszintén kívánok, sok szeretettel köszöntelek benneteket. Először is elmondanám egy pár szóban, hogy egy komoly szervezői munka előzte meg az én itt létemet, hiszen Misna Krisztina a férjét szerette volna meglepni 50. születésnapja alkalmából azzal, hogy én jelen vagyok, hiszen sok fontos időpontban jelen voltam Major Tamás életében, úgyhogy nagyon örülök én is, mert nagyon-nagyon szeretem. Emlegette éppen, hogy mit mondtam az esküvőjén, és ezt változatlan fenntartom, hogy ha nőnek született volna, akkor már réges-rég az én magzatomat hordaná a szíve alatt. És aki ismer engem, az tudja, hogy ilyen kérdésekben nem ismerek tréfát, mert egész pontosan 9 gyermeket nemzettem. Úgyhogy... És még nincs vége az estének, hölgyeim és uraim. Szóval, drága barátaim, rögtön az első dallal kezdeném műsor, és nagyon szépen köszönöm Gulyás Sándornak, hogy lehetőséget adott, hogy ma itt megünnepeljük Tamást. Drága Tamás, engedd meg, hogy egy régi amerikai szerző művét eljátszom neked. John Happy Birthday önéletrajzi műve, melynek címe Happy Birthday to You. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday for Tommy, happy birthday to you. Lágy húron pendülni, mint a lassú szamba, letűnt vágyok sercegő lemezén. Jó mélyet lélegezni, múltkor évedezni, levegni a nyette nyugalom kék vizén, ahol sziporkáznak sötétben fenn az égen, az örök létre váró csillagok, sírán a mélyben, titkaink tüzében, száraz parázsként a szemet ragyog, elkésett karnevál. Valamelyik filmben láttam már, s ha hallod ezt a szép melódiát, ugyanaz az érzés jár velem, s már nagyon összeveszünk néhány szólam, s valahogyan elfeledtük rég, mi az, ami összetartott még. Lágy húron bennünk, mint a lassú szomba, letűnt vágyak sercegő lemezén, sírán a mélyben, titkaink tüzében, száraz parázsként a szemed ragyog.
filmben láttam már, se hallod ezt a szép melódiát, ugyanaz az érzés jár már, s már nagyon összevesztünk néhány szólamot, s valahogyan elfelejtjük rég, mi az, ami összetarthat még. Lágyúron pendülni, mint a lassú szamba, letűnt vágyak, sercegő lemezén, s a diszonáns az élet, furcsa szerzeménye, bús harmóniája. Bús harmóniája. Pengetelé, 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 Nagyon szépen köszönöm, drága barátaim, a következő dal az én ifjú koromban kalózol el bennünket, amikor ifjú voltam és bohó ezekben az időszakaimban néha